Ó, igen, megszállná az asszony síralmát, mondá, hogy megállja nékie bosszúját. Kinek az ég alatt már senkie sincsen, ne féljen. Felfogja ügyét a jó Isten. Toldi Miklósét is lám miként felfogta, a holdat egy vastag felhőbe burkolta. Lett olyan sötétség, hogy semmi sem látszott. Zengett az ég szörnyen, csattogott, villámlott. Az Isten haragja megütött egy hajdút, vége lett azonnal, még csak el sem jajdult. Nem vette tréfára Toldi György a dolgot, hogy az Isten nyila feje körül forgott. Elszívott kutyáját visszakürtöltette, kósza népe is mind összegyűlt, megette. De bizony közel volt akkor már a reggel, hogy hazavergődött az áldott sereggel. Az volt a legnagyobb bosszúsága neki, hogy amit elgondolt, mégsem vihette ki. Miklós messze tette magát azon éjjel, szembeszállt esővel, villámmal és széllel, és midőn a hajnal a homályt elverte, magát egy sivatag pusztaságban lelte. Ki volt úti társa a kietlen pusztán? A nap ment utána a kék égen úszván. Elérte, elhagyta, ott hagyta magában a barátságtalan nedves éjszakában. Háromszor hagyá el, negyedik nap délben, nagy hegyek lebegtek déli bánvizében. Bámult Miklós, mert ő olyat sosem látott. A hegyet bámulta, nem a déli bánot. Sietett ám bár vala fáradt, estenben meglátta a budai várat. S még nem ment le a nap, midőn odaére, híres, nevezetes Rákos mezeire. Rákosnak mezője tőszomszédos Pesttel. Pest alatt ért össze utasunk az esttel. Találkoztak pedig egy temető mellett. Temetőben új sírdombja sötét ellett. De miféle sírnak sötétik ott a dombja, arra Miklósnak most van is, nincs is gondja. Hosszú gyászruhában mindenható Isten, édesanyja bókol egy pár új kereszten. Pedig nem anyja volt, csak szakasztott mása, követ meglágyítna keserves sírása. Hát Miklós ugyan, hogy ne szánná meg nagyon, holott neki kőnél lágyabb szíve van. Meg is esett szíve, oda is ment hozzá, hogy kiért, miért sír, tőle tudakozá. És a gyászos özvegy, mert özvegy volt nyilván, így felelt szavára keservesen sírván. Jaj, fiam, ne kérdezz az én esetemet. Ma temettem el két vitéz gyermekem. Duna szigetében gyilkolá meg egy cseh. Isten a pokoltól soha meg ne mentse. Többet nem szólhatott, ezt is csak tördelve. Nagy zokogás miatt elállott a nyelve. Leborult a sírnak fekete dombjára, s nyögött, leborulván a két keresztfára. Sokáig tartott így, Miklós pedig várta, hogy szűnjék az asszony keserves sírása. Szűnt is egyszer, aztán legalább úgy látszott, nem ríj oly erősen, egy kicsit juházott. Akkor mondanék itt, hallom, amint hallom az asszony baját, de nem értem, megvallom. Két fiát megölték,
Ki öli meg, és miért? Ha megölték, nincs ki vért kívánjon vérért. Fölegyenesedik-e szavakat hallván, s erőt vett az asszony kegyetlen fájdalmán. Sovány is, halvány is volt az ábrázatja, csak a két nagy szeme sötét lett rajta. Vért a véré, mondom. Ó, jaj, senki sincsen az én keservembe, ki belé tekintsen. Puszta a szívem, mint kopár őszi tarló, amelyről leszette a kalászt a sarló. Tóldi pedig mondta, ne sírjon kegyelme, csak nem támad már fel a két vitéz gyermek. De ne legyen nekem az Isten Istenem, ha bosszút nem állok érettök a csehem, hanem kérem szépen, s látja nem hiában, mondja el a dolgot Isten igazában. Özvegy édesanyám van nekem is otthon, tudom én sajnálni a jó özvegyasszonyt. Ekkor a búsasszony neki bátorodva, hogy esett, mind elpanaszolta. Duna szigetében öklelődzik egy cseh, s szörnyűképpen szolgál néki a szerencse. Érkedik nagy fennen, magát hányja veti, a magyar nemzetet csúfra emlegeti. Sok bajnok kiment már életre halálra, özvegyet, árvát is jajszult hagyni hátra. Tegnap állt ki az ő két levente fia. Nem volt fél országban olyan pár dalia. Nem volt a világon olyan jó két gyermek. És most egymás mellett egy sírban hevernek. Elrémült a világ. Nem is akadt már ma, aki a kegyetlen csevel szembeszállna. Pedig megint ott lesz a Holt-szigetben reggel, Isten káromoló, gőgös beszédekkel. Így megértve Miklós a bajnak mi voltát, tovább az asszonnyal nem közlötte dolgát, hanem köszönt, és indult Pestnek városába. Menet nagy dolgokat forgatván magába. Ment nagy sebben lobbal az utcákon, mintha a járást ő tudná legjobban. Pedig csak ő döngött előre meg hátra. Kebelén kenyere, hátán volt a háza. Otthon hagyni Miklóst, mondák király nagy kárnok. Tóldi György pedig lenni kigondolta bölcsen, hogy egyik szavamat másikban ne öltsem. Kigondolta, mondom, kifűzte magában, miképp legyen úrrá öccse vagyonában. Hát előbb, mint Miklós, ő is Budán termett, hogy Lajos királynál megássa a vermet. Fel is ment, mihelyest leszállott a lóról, s ilyen ajánlást tett a szegény fiúról. Felséges királyom, keserű az nékem, amit jelenteni gyász kötelességem. Keserű, mert vízzé csak nem válik a vér. Csak testvér marad az, aki egyszer testvér. Elhagyta,
mint a hangul erősen zokogna, szemét egy kendővel ugyancsak nyomkodta. Veres lett a szeme a nagy dörzsölésre, de könnyet a király nem vett benne észre. A király pedig len ilyenképpen szóla. Nem is hallottam még, hogy testvéred volna. Udvaromban miért soha nem vezetted? Be sem is mutattad, meg sem ismertetted. György pedig felele. Ó, uram, királyom! Nekem az kivált kép szégyenem és gyászom. De... És nagyot sóhajtott erre az egy vére. Érdemetlen volna királyom kegyére. Miklós a tizedik esztendőben járna, kimúlt szegény apánk, s ő elmaradt árván. Apja helyett apja én akartam lenni, s belőle, mint illik, jó vitézt nevelni. De korhely buta lőn, jóra semmi kedve, hon maradt, betyárnak, pórnak nevekedve. Pedig erő benne volna mód nélküli, de mi haszna, lebzsel, és a bajt kerüli. Felelt a jó király. Ennyi, bizony nagy kár. Mégis rosszul tetted, hogy róla hallgattál? Azt mondád, igen nagy erő lakik benne. Csodálnám, ha harcra kedve mégsem lenne. De ami elhaladt, nem múlt el végképpen. Hozd fel őt, hadd lássam. Hozd fel, kérlek szépen. Megtanul majd, meglásd az én iskolámban, ha nem. Úgyis elmegy egy közember számban. Köszönöm. Köszönöm felséget kegyelmi, méltatlan öcsémről így jó hiedelmi, de jaj, minden késő. Öcsém el van veszve, szánt szándékkal való gyilkosságba esve. Jaj, hogy így panaszra kell nyitnom a számat, megölni némely nap szerető szolgámat. Mondta György, és nyögve egy kőszentre borult. A király ránézett, s képe elkomorult. Hogy miért bel a király orcája, azt nem mondta Györgynek. Ez sem tudok állta. Hallgattak sokáig. Végre a felséges király így töré meg a nagy csendességet. Mégis van egy módon kegyelem számára. Hozass fel a fiút mielőbb Budára. Egy erős csevvi bajt Duna szigetében. Sok derék vitézen múlt ki már kezében. Hadd jöjjön fel öcséd és álljon ki azzal. Vagy erőt vesz rajta, vagy keze között hal. Ha győz, úgy derék fi, méltó kegyelemre, ha nem, védkeljét meg leszem büntetve. Ezt mondá a király, de nem örült rajta a jó szívű bátya, sőt ekképp sóhajta. Jaj, miért, hogy öcsémnek már ez is későn jön, elmen. Bújdosóvá lett az egész földön. Hová, hová nem lett? Elosont a háztól. El sem búcsúzott, csak a kapu félfától. Híre hamba eltűnt, elveszett az útja. Él-e, hal-e már most? A jó Isten tudja. Így sopánkodott György álnoksággal telve, pedig
Hamis volt néki teste, lelke. A foga fejét mindjárt kimutatta, beszédének sorját emígy fordította. Neki már világ és törvény szerint vége. Jól tudom, rám nézne földi öröksége, el is foglalhatnám, elvetném joggal, hogyha úgy akarnék bánni a dologgal, de azt mondaná majd egyik, avagy másik. Földi Györgyet öccse birtokára vágyik. Lámni! Azt a háztól világra zavarta, aztán fogta, minden földi elfoglalta. Pedig Isten mentsen, hogy így elfoglaljam, s a világ bosszantó rágalmait halljam. Aztán még ki áll jót, hogy reám nem törne, s elvett birtokáért öcsény meg nem ölne. Ezt én nem akarom, és nem is tanácsos. Azért én letészem széket zsámolyához, hogy ki legméltóbb rá felséget tudhatja, királyi adományképpen annak adja. Elmondás Toldi György is hajlóg a mélyen. A király kilátta, mi szándéka légyen. Kitalálta szépen a fő gondolatot, melyet Toldi György úr szépen elhallgatott. Királyi levelet óhajtott felőle, hogy öcsét könnyebben ki tudja belőle, ha netán kegyelmet nyerne idő múlva, és az öröksége után felindulna. Idegen mosolygott a felséges király, és így fogál meg Györgyöt saját szavainál. Öcséd örökségét jól van, elfogadom. S rá, te vagy legméltóbb, tehát néked adom. Olyan feltétellel adom pedig néked, hogyha holnap a cseh bajnokot végzed. Várfokára tűzöd a levágott fel, úgy nyered királyi függő pecsétemet. Toldi György veresebb lőn a főzött ráknál, homályosan látott a szép napvilágnál. A faragott képek táncoltak körüle, csak kicsibe múlt el, hogy le nem szédüle. Aztán egy hidegség végigfutott rajta, fázott, mégis izzadt, elsápadt az arca, elsápadt, hogy annyi vér sem maradt benne, mennyi egy szúnyognak egyszer elég lenne. Megszólamlott aztán végre valahára, így felelt szomorún a király szavára. Mondom, nekem nem kell az öcsém vagyonja, én lemondtam róla, lelkemet ne nyomja. Így szólt, és köszönt a felséges királynak, hazament, s neki állt otthon a hajának. Ne hihesett tépni, homlokát öklözni, csak lessék a szolgák, kell-e már kötözni? Bika rugaszkodván kötél szakadt vala, Miklósnak a koron sok máj adatott vala. Pestváros utcáin fényes holdvilág van, sok kémény fejérlik fenn a holdvilágban, barna zsindelytetők hunyászkodnak alább, megborítva, mint egy a ház egész falát. Azt hinni az ember, a padláson laknak, azért csinálták azt sokkal magasabbnak,
Most a házfalakat rakják emeletre, akkor a tető volt kétszer újra kertve. Sok bolyongás után kifáradva, letelepült Miklós az utcán egy padra. Úri nép jött-ment ott, asszony, lány és férfi. Miklós nézte őket, el is unta nézni. Aláfüggesztette fejét nagy bánatban, mert egy pénze is nincs üres tarsajában. Pedig 4 nap óta csak gombát mit evett, amit vándorolva útfélen szedhetett. Hirtelen nagy láma, nagy sikoltást támad, tűz van így, vagy árvíz, vagy víják a várat. Nincsen tűz, sem árvíz, nem is jő ellenség, hanem van egy másik rémítő jelenség. Egy nagy szilaj bika fut a keskeny utcán, valahogyan vágóhídról szabadulván. Bömböl és sikangat, és a vért szagolja, mely füléből ömlik, s szügyét végig folyja. Mészáros legények merre láttak, széjjel iramodtak egy-egy hurkoló kötéllel, és míg magok biztos helyre nem jutának, addig rá sem értek szólni a kutyának. Volt pedig a hídnál 6 erős szemindek, utána uszíták a bikának mindet. A kutyák szaladtak, nem is voltak restek, a bika fülének és marjának estek. Mihelyt egyik kutya a fülét megvérzi, s fülében a bika a fájdalmat érzi, elbődül a szörnyen, és lerázta őket, elszórá füléről a fülönfüggőket. Hullottak az ebek, hogy jobban sem kellett, nagyokat püffentek a házfalak mellett. Egy-egy darab fül, hús, ha maradt a szájokban, agyarkodva rágták kínos haragjokban. A vágó legények csak kiállták, fogd, fogd! De a veszett állat karikára forgott, s amely kutya egyszer hozzá közelített, annak ő szarvával retűzni segített. Egyiket bedobta a szomszéd udvarra, másiknak a bélyt ontotta ki szarva. A vágók pedig hisz, mit tehettek másat, bíztaták keményen a döglött kutyákat. A bika azonban, mint a zúgó szélvész, nem nézte az útnak sem hosszát, sem szélét, annak tartott, akit előutol talált, futál minden ember a bizonyos halált. Sikolt a fején nép, esve már kétségbe, férfiak kiáltják, elébe, elébe! De egy sincsen, aki elébe fordulna, hanem még a fúrójukba is bebúlna. Toldi nem futott el, csak felállott szépen, és a bikát bevárta az utca középen. Mit akarsz, te fickó, tán bolond vagy? Nem látod a dühös bikát, hogy jön egyenesen rád? Látta? Bizony Miklós, hogy ne látta volna. Csak kiáltozottak magában, gondolta. És elbocsátta a szót a két füle mellett, mint hogy látni már most a bikához kellett. Mert alig, hogy Miklós a bika meglátta, rémítőt sikkantott és a part kapálta, azután úgy szólta a földet szarvával, mintha szélűn pejvát forgatna villával, egyszer sünd erősen neki rugaszkodva, szarvát öklelőre nagy lebocsátotta. Oda van, vége van, jaj, jaj, kiáltának minden ablakából a Pesti utcának. Dehogy van. Lábával elébe toppantott, rémítő szavával erősen kurjantott. E fogással visszahökkenti a marhát, azon pillanatban megragadt a szarvát. Vágó székre vonák 2 szarvánál fogva, a mészárosokat előkiáltotta. Nagy sokára el is jöttek azok osztán, erős köteleket és pánybákat hozván. Megköték a bikát vastag gerendához, szarvát lekötözték első lábához. A nép széjjel oszlott, a vágó legények egy kis házikóba feküdni mennének,
Miklós meg leült a vágóhíd szélére, ott akarván tanyát fogni azon ére. Fejének párnája a szín ágasa volt, lepedőt sugárból terített rá a kolb. De a mészárosok nem engedik neki, hogy a vágó színben magát pihenje ki. Egy jó darab májat kilöktek elébe, s menjen onnan, mondták, anyja keserbébe. Ez hát a jutalma száz meg száz életnek, hogy a megmentőnek alamizsnát vetnek, gondolá, s a májat ott a földön hagyta. Jött egy éhes kutya, annak odaadta. Aztán ment az utcán, sok helyet susogta valaki, ez volt az, aki szargon fogta. Sok helyen látott még egy-két emberképet, ablakból, kapuból, amint visszalépett. Aztán becsapódott az ablak táblája, hallott a kapukon kulcsnak csikorgása. Aztán csendesség lőn, hideg, embertelen. Hát nekem úgy gondi. Hol lesz már tűzhelyen? Hányféle dolgok nem jutottak eszébe. Előtte levegett édesanyja képe. Mint mikor hozzáment, búcsúvétel véget, s nyakán csimpajogva ajkán csókja égett. Akkor is oly csendes, méla éjszaka volt. Akkor is oly tisztán csillogott le a hold. Akkor is ki volt ő mindenhonnan zárva, nyughelyet nem adott senki éjszakára. Majd az édesanyja képét odahagyva, az özvegyasszonyra repült gondolatja. Hogy sírt a kereszten, két kezét hogy törte, amiért a vad cseh két fiát megölte. Fogadása jut most eszébe, így sóhajt. Miképp bíhatnék holnap én avval bajt? Hol vagyon pajzsom, páncélom, fegyverem? Fog-e a cseh bajnok szembeszállni velem? Hú, bizony, mit se hajt a cseh bajnok én rám, kinevet, kigúnyol és félvárul néz rám. Vagy talán hozzá még közel sem bocsátnak. Félre innen, rongyos, mondják, ha meglátnak. Igen, elbúsítál, Miklós, te gondolat. Lassan ment az utcán, sóhajtott nagyokat, megállt. Szemét a föld felé meresztve, mintha lába elhütt valamit keresni. Egyszer föltekintett. Képe is felvídult. Azt gondolnák, hogy fut, úgy menésnek indult. Ment, ment egyenesen a temetőkertből, mint a síró gyászos asszony telte. Könnyű eltalálni, mi lehetett célja. Volt a két fiúnak fegyvere, páncélja. Felveszem azt, mondta, és örült előre. Jaj, hogy ez az öröm is elpártolt tőle. Össze-vissza járta a temetőkertet, de nem lehet abban egy elátkozott lelke. Hol keresse már most az özvegynek lakját? Budapest városát sok ezeren lakját. Látta, hogy hiában minden akaratja. Erős fogadását hiában fogadta. Könnyű, dibdább játék maga esküvése. Pajkos gyermek a sors, csak úgy játszik. És mivel, hogy szállást az élők nem adtak, elpihent tanyáján hideg halottaknak. Nyírkos volt a sírdomba harmadtól, melyet hűvös éj sírt arra, örökösök helyett. Felnézett az égre az ország útjára,
keservesen gondolt bújdosó voltára. S mint amely madár van elröppenő félben, úgy tett a reménység hervatag szívében. Anyja Toldi Györgynek szolgált azon kéri, jó Toldi Miklósnak a lészen szüksége, akkor rozs kenyeret elejébe tégye. A játszi reménység, amidőn imette, a boldogtalannál hitelét vesztette, álmot küld szemére, kecsegtető álmot, avval édesíti a nyomorúságot. Toldi is álmában csehen győzedelmet és nyert a királytól védkejét, kegyelmet. Drága gyöngyös fegyver csillogott kezében, drágább aranykönnyű anyja két szemében. Lódobogás hallik! Elrepült az álom, feltekintett Toldi a szép holdvilágon, messze látott volna, hanem hogy nem kellett. A lóhátas ott ment a temető mellett. S ki volt a lóhátas? Nem hitt a személynek időn abban a vén bencék ismerének. Hé, ki az? Hová mész? Te vagy, öreg Bence! Nem lehet! Istenem, milyen nagy szerencse! Bezzeg, mondhatná el most a tisztes szolga, hogy nem a vén Bence, hanem ez volna. Mikor Toldi Miklós letépte lováról, s minden port lecsókolt láncos orcájáról. De Bence mindenből egyetek nem értett, csak a sírból ugrott reált kísértet. Hosszasan leckészte Miklós a vén szolgát, mi felbírta fogni a dolog mi voltát. Hanem mikor aztán felfogta eszével, halála napjáig sem feledheti el, nem feledheti el soha az úrakta, mint ilyet meg a nagy örömnek miatt. Mint nem személynek egészen csak féri, csontjait hogyan megtapogatta végig. Hogy megeredt a könnyű két öreg szeméből, mint a zátor eső Isten fellegéből. Az öröm a panasz jó sokáig tartta, elbeszélte Miklós, ami történt rajta, de tudnivaló, hogy nem beszélt folytában, anyját kérte minden tizedik szavában. Hogy van édesanyám? Nem beteg-e szegény? Búskodik-e nagyon elveszett gyermekén? Nála dőzsülem is, mit csinál a másik? Jaj, szegény anyámmal, ugye rosszul bánik? De értésül adta Bence a fiúnak, magát anyja miatt sose adja búnak. György sem háborítja, odahagyta másnak, nem is repesztének szívét a nagybának. Csak látni szeretné Miklós minden állat. És ha feltalálja széles a világon, fölkeresi bizony-bizonyra ígérte, ha 50 mérföldet kell is menni érte. Nem is egyéb iránt indított el engem fölkeresni téged, Miklós, édes lelkem, hanem hogy legyek hű, ápoló cseléde, gondoskodjam róla, mikor mi szükséged. Akármerre jársz, kezd, ott legyek sarkadnál, legyek segítségünk, ha bajba akadnál. Ennyit mondott Bence, ezen kívül mennyit. Ki győzni azt versbe szedni valamennyit?
arra határozták, hogy csatok meghálnak, Bence egy abrakot adott a lovának. Abrak is kenyér is volt a kámpa mellett, nem röstelte Bence az efféle tevet. Egy öblös tarisznyát is emelt a kápa, könyökig nyújt Bence a nagy tarisznyába, kihúzott valamit, és így szólott. Itt van, nesze szolgám, madár látta, cipót hoztam. Édes anyád asszony ezt neked küldötte, maga dagasztotta, maga is sütötte, és megparancsolta erős kegyetlenül, hogy saját kezedbe adjam szegetlenül. Azzal átaladta, kést is adott mellé, Nénkiveti Miklós és ugyancsak Szellé. De nem, hogy a cipó válna el derékon, hanem a kés tört el, pedig nem volt vékony. Az öreg csodálta. Ennyi, hogy a kőben futta úgy meg a szél az által betűben. Nézte a kést, hová nyílt a darabja, gondolá, jó volna, ha összeragadna. Hanem Miklós bizony nem esett kétségbe, hogy éhen hal, midőn kenyér van kezébe. Feltöri a cipót tétoválás nélkül, íme egy darab vas húlyki közepéből. Felvette a vasat lábam elől Bence, hát nem vas darab volt, hanem vas szelence. Könnyen felnyitotta, nem volt semmi zárja, belenézett, hát csak elállt szeme szája. Vert arany volt benne, nem kettő, sem három, hanem amióta megvan a világon, pedig kenyerének javát már megette, annyit sosem látott, azt erősítette. Hát Miklós nem örült a váratlan kincsen, hogy ne örült volna, abból semmi sincsen. Szörnyűképpen örült, ugrált örömében. Holnapi napot forgatá eszében, hogy veszem majd fegyvert, szép ruhát magának, hogyan veszi fejét a Csem Nikolának, hogy lesz ez, hogy lesz az. De hányféle hógyok, hányféle szép dolgok össze nem álmodok. Mikor mind a ketten eleget örültek, megolvasni a pénzt, egy sírdombra gyűltek. Toldi a tokjából egyenként szedte ki, Bence pedig tartá a két markát neki. És így szólott Bence. No te öreg tenyér, ilyet sosem kaptál, bezzeg viszkedhetnél, de minek beszélek, a szám majd hibázik. Nem bizaz, gyerekszám lett, kiállt a százig. Most hallgass szavamra, jámbor szolga, Bence. Ne szedted el, itt van 99-e, de a századikat könnyű helyütt hagyom. Megisszuk, mivel most magas kedven vagyom. Vált jelentkeznék benne a hűszolga, ha a nyergén kulacsa 9 száradt volna. Kívül nedves ugyan a harmat megeste, de a belsejébe csiholni lehetne. Nem is messze kellett fáradni a véget, csak közel találtak egy szegény csapszéket. Szennyes és rongyos is volt az öreg csárda, odaillett volna Portobácsikjára. Egy szomjú kútágas ácsorgott előtte, Bence nyerges lovát a mellé kötötte. Toldi pedig bíment, sötét volt a házba. Belevágta fejét a szemöldök fába. Hé, kocsmáros, hol vagy? A terem burádat! Alszol vagy, meghaltál, miért nem gyújtsz világot? Lehogy alszol, kit hoz a forgó szél megint? Itt a mécs, bal is lesz, iccekkel el vagy pint. Nem kell pint sem icce, hiába is adnád. Egy csöppet se hoz, vagy hozz egy öreg kannát!
elüngette magát a csaplár eszóra, gondolván magában, most akadsz ivóra. Bence a tarisznyát bélhozá az alatt, Miklósnak ugyancsak jól esett a falat, rakta is szaporán, amíg győzte nyelni, három sem érkeznék vele versenyt enni. Mikor pedig a nagy kanna megérkezett, mint a birkózásnak neki gyűrekezett. Felhajtá majd félig az ötpintes pohárt, Bence megsokalta, az Istené megállt. Árt nem árt, én azzal keveset gondolok, te rád pedig kicsit tartozik a dolog. Ha örül az ember, csak nyűk, hogy van esze, te mesik el azt ma, itt van, igyál, nesze. Abban átaladta az edény Bencének, reszketett a keze az öreg legénynek, nem is bátorkodott inni egyszer sokat, mindig megolvasott itt van a kortyokat. Míg ezek történtek a felső asztalon, a kemencénél megpendült a cimbalom. Egy öreg cimbalmos hevert a szurdékban, már aludt, de fölkelt, halva, hogy vendégban. Toldi meg a kannát, felkapá kezébe, és kipattant vele vígan a középre. Ivott is, táncolt is, majd leszakadt a ház. Bence mindig mondta, megállt a bor, vigyázz. Árt, nem árt, én abban nem gondolok, hajrá! És az öreg kannát magasan felhajtá. Búsuljon a lovad, elég nagy a fejem, nem volt ilyen kedvem, van száz esztendeje. Kannát nekem csaplát, pintet az öregnek, mert nehéz a kanna, kezei remegnek. Megfogadta a szót a borvérő ember, Bence a pintesből iszogatott rendel. Hajrá, haj, lakjuk el a búbán a torát, álmos a csaplárunk, igyuk meg a borát. Igyál, vén cimbalom, mindjárt rád locsolom, belém inkább, uram, amúgy iszonyodom. Magadékul ingyen, hallod-e kocsmáros, tégy úgy, mintha innál, uram, nem lesz káros. Ha csak ennyit tudtok, mondta Miklós inni, igyja meg a föld a maradékot ígyni, s végigönti a bort a szoba földjére, rázta a fejét Bence, s így tett rá, éljen. Toldi pedig rakta ugyancsak a táncát, verte a fejével a mestergerendát, széles jókedvében kurjantott nagyokat, ivott, megint táncolt, megint ivott, sokat. De mértéket tartott az öreg cimbora, csak apránként fogyott a pintes bőbora. Egyszer elhallgatott, Miklós nem zsorgálta, nehéz lett a feje, húzta a lócára. Elszaladt előle a bogja kemence, felborult őtéből úgy elgyengült Bence. Toldi is beléjönt a mulatozásba, asztalon leborult két izmos karjára, mesztelen karjában dagadtak az erek. Úgy aludt el, úgy hált a hatalmas gyerek. Meg kell ma itt halni, tudod egyikünknek, nem szükség a hajó, hoztam holt embernek. Fölvevé a hajnal piros köpenyegét, s eltakarta vele az égboltnak felét. De nem volt oly kényes a bársony ruhába, hogy be ne pillancson a szegény csárdába.
Betekint fél szemmel egy törött ablakon. Hát, csak a cimbal most látja ott egy padon. Kint sem lát egyebet az öreg szolgánál, aki dolgát végzi jó rigullóvánál. Aztán széttekinte Pesten és Budában, nézegette magát a széles Dunában. Duna folyóvíznek piros lett a habja, közepén egy barna csónak úszott rajta. A csónakban Toldi nem egyéb evezett, messze felborzolta a lapát a vizet. Fényes apró csöppek hultak a magasból, mint a zápor esnék piros kalárisból. Csak hamar is átélt Tordi a nagy vízen, megköti csónakát a budai részen. Kiszállott belőle, s nagy sebesen néne, hogy keressen olyat, ami neki kéne. Szép aranyos fegyvert és ruhát magán. Cifra új szerszámot jó Rigó lovának, a Rigónak, akit hozott hűszolgája, mert otthon is az volt kedves paripája. Vett is, amit kívánt. Pajis, szépet, nagyot. Dolmányán a szabó parasztot nem hagyott. Mindenütt belepte az arany paszománt. Vett sisakot, páncélt, héttorú buzogányt, kopját is, gerelyt is, mindenféle fegyvert, melyeket Budán a legjobbik kovács vert. Ezüstös, aranyos, sallangos szerszámok, egy szó annyi, mint száz, mindent megvásárolt. Hogy a csárdába ért, felöltözött szépen, tollas buzogányát forgatá kezében, akkor bújt fel a nap az ég karimáján, meg is akadt szeme a fiú ruháján. A Rigó sem az volt, aki tegnap estve sárral, útiporral, szürke színre festve, hanem fekete, mint a fekete bogár, elsikamlott szőrén a fényes napsugár. Hát mikor rámadták a nyalka szerszámot, mint illet neki, hogy csillogott, villám, ragyogott, villámlott. Mikor hátára ült jógazdája Toldi, körülnézte magát, elkezdett táncolni. Aztán hopp, s mint a szél, aki most szabadul, vitte Toldit a ló, oly kegyetlen vadul. Bence könnyes szemmel ballagott utána. Fájt, hogy búcsút sem vett tőle, kis gazdája. Mi történt ez alatt a budai részen? Hallgassatok rá, csak azt is elbeszélem. A király sátora valahogy felbomva, tiszta kék selyemből volt a sátorponta. Róla, mint az öklöm, ha kicsit nem mondok, lógtak körös körül oly nagy aranybojtok. Messze ki ösmerszett a többitől, bátor egymást érte ott a sok úri sátor. Drága karos rengők dagadóra tömve, bársonnyal bevonva, aranyjal áttörve, álltak a sátorban gyönyörű szép rendel, kiknél szebbeket már nem képzelhet ember. Egy öreg szék is volt a kellő középen, fényes drágakővel kipicskézve szépen, nagy arany körmével a földet karmolta, mely bársony pokróccal szinte bély volt bomba. A sátrak el voltak terítve korláttal, nem tilos volt parasztnak lépni azonáltal. Kívül fegyveres lép, és tömérdek ember az üres sátrakat majd elnyelte szemmel. Duna partjaig nyúlt a korlát két felül, nagy üres tér volt a korláton belül, olyan, hogy egy marha vásárnak is elég lenne, ha a marhát oda ereszteni. Duna partban egy nagy zászló volt felütve, s egy tarka-barka csónak
a nyeléhez kötve. Nem különben pedig a pesti oldalon lobogó odafent csónak volt a habon. Széles utca a víz, ember a sövénye, közepén a sziget nyúlik fel beléje. Gyilkos sziget volt ez, már heted nap óta vérrel élt, miképp a vérszopó pióca. Egyszer jön a nagy cseh Budavára felől, táncol nagy lovával a korláton belül. Káromkodik csúnyán a magyar böcsmérni, hogy nincs, aki merje magát vele mérni. De ímé hirtelen a pesti oldalon, nagy örömzaj támad és nagy riadalom. Ismeretlen bajnok fekete panipán vágtat az ászlóhoz és mérkőzni kíván. Sisak ellenzője le vagyunk bocsátva, csúcsáról fehér toll libeg lobog hátra. Toldi, mert is ő volt. A tollat levészi, mindjárt ott teremnek a király vitézi, és eveznek a tollal, mint hogy tisztök tartja a cseh bajvíjúhoz a budai partra. Vérszín a cseh tolla, fölcseréli vele, a bajra hívásnak volt a dolog jele. Ez alatt a várba gyors híradók mentek, a király lejött és sok nagyúri rendek, a két bajnok pedig csónakon egyszerre indult, érkezett meg a bajvívó helyre. Ott Miklós mihelyes partot ért a lába, csónakát berúgta a széles Dunába. Mintha korcsolyázna, futott az a habon, partba vágta orrát a pesti oldalon. Csevitész kérdezi, miért cselekedte hajóját a Dunán, hogy eleresztette? Nem egyébért, vitéz, Miklós így felelt meg, hanem hogy egy csónak elég egy embernek. Egyikünknek itt ma gyászos lesz a vége, s nem lesz a halottnak hajóra szüksége. Mondat Oldi, azzal kezét összetette, huzgón fohászkodva Istent említette. Aztán emíg szól, vitéz, adsz a kezed, te sem bántál soha, én sem sértettelek. Ha haragunnál is, egy órát sincs hátra, s a halálos ágyon ki meg nem bocsátna. Erre a cseh nyújtál vaskesztyűs tenyerét, hogy összeroppantsa vele Toldi kezét. Észrevette Miklós a dolgot előre, s a cseh barátságát jókor megelőzte. Összeszedte Toldi roppant nagy erejét, s megszorítá szörnyen a bajnok tenyerét. Engedett a kesztyű, és összelapulva kihasadozott a csenek minden ujja, s mint mikor tavasszal, ha lágy idő fordul, a háza kereszén a jégcsap megcsordul, úgy csordult ki a vér minden ujja végén. Elszörnyedt a bajnok Toldi erősségén. Aztán megragadta Toldi csak úgy kézzel, rángatá a csehet szörnyű erejével, ropogott keze közt, elolvadt a teste, végre így könyörgött a cseh kérdésre. Kérlek, édes fiam, ne kívánt halálom, minden vagyonomat én neked ajánlom, 12 vitéznek drága sok marháját, vitézlő magammal minden apróságát. Toldinak a szíve hajlott a kérésem, legyen úgy, felelte, marhádat elvészem, de azt is korán sem magamnak kívánom. Két vitézt megöltél az anyjaknak számít. Most, mint alamizsnát megadom életed, hanem két hit alatt erős ígéretet, hogy ha bár mély tenger nyelni el hazádat, a mi országunkra mégsem teszed lábad. Mindent felfogadott a bajnok ilyetten, s békével mentek a csónak felé ketten. Hát egyszer a nagy cseh, neki húzakodva, Toldihoz hátulról hozzávágorozva, szerencse, hogy Toldi a Duna tükrében meglátta, s megkapál a kardot kezében. Leborult a nagy cseh. Kegyelem, irgalom, eredj, kér Istentől útad, megmutatom. S amely kardot ő az állat csehtől elvett, abban adott néki örökre.
örökös kegyelme. Ízigen elvetszi fejét a testétől, piros lett a nagy kard gazdája vérétől. Toldi felmutatja a fejet a kardon, nagy rivalgás támad kétfelől a parton. Tapsolnak, kiáltnak, zászlót lobogtatnak, Buda nagy hegyei visszakurjongatnak. Király azért őtet fejéhez választá, és 12 lóra néki hópénzt adatta. Mikor Toldi Miklós megfogá a csehet, és az ilyetében legott térdre esett, igen megörvendett a felséges király, könyvvel ábadt szeme a nagy örömmel, s így szólt az urakhoz, ki mellette voltak. Úgy hiszem, ez a cseh nem fog vinni holnap. Most akadt emberre, aki megtanítja, máskor hogy gyalázza a magyart, s hogy szídja. Ki az a bajnok? Nem ösvered, Toldi? Ki ismeri? Én nem tudom elgondolni. Nincs egy jóra való vitéz országomban, akit ne ismerje, s nevét meg ne mondjam. De így erőt, mint amely van e vitézben, én nem tapasztaltam eddig soha emberkézben. Félek, nem magyar lesz. Pedig nem lenne szép, ha más vinná ki a magyar becsületét. Egyéb iránt legyen magyar vagy német, nagy csapástól menti meg a magyar népet. El is veszi tőlem jutalmát gazdagon. Toldi György gyilkos öccsen részét neki adom. Toldi György e szóra csak úgy hűle, szétnézett, hagyja-e más is ő kívül-e. Összesültek, bőttek az úri emberek. Gyilkos öccse van, annak örülkele. Mikor pedig Miklós a csehet kiszabta, s kisebbik darabját kardján felmutatta, tüstént parancsolá király ő felsége, 12 aranyos vitéz menjen érte. El is mentek azok szép zászlós sajkával, s vitték a királyhoz Toldit nagy pompával. A király szólt: bajnok, nyisd fel sisakodat, mondd neved, mutassad vitézi arcodat. Térdre esett most a király lábainál, és így kezdette Miklós: hú, felséges király, nem vagyok én bajnok, csak egy földön futok. Hogyan lettem hozzá? Tudj, ha mindent tudok. Magam sem tudom, hogy esélyt gyilkosságra, s elzaklatott bátyám a széles világba. Én meg ide jöttem feladni tettemet, s várni vagy kedelmet, vagy büntetésemet. Így bátran beszél a Miklós a királynak. Felnyomál rostélyát a célos isakjának. Halvány és piros is volt az ábrázatja, mert bánat és öröm osztozának rajta. Tetszett a királynak szép fiatal képe, azért nyájasan így kérdést tűn elébe: Mendelem, a Toldi Lőrinc fia volnál. Miklós a fejével ráütött a szónál. Akkor az urakhoz fordult a felséges király, s egykép tartott hatalmas beszédet. Urak, hű vitézim, ide hallgassatok, mert nem tréfaság az, amit most hallotok. Toldi György testvére ez a vitéz gyermek, s György azonban hogyan ásson ennek belőle? Hogyan zárhatná ki öccsét örökéből? Hogy szagadhatná ki a nemzetségéből? Tudom minden csinyát, mert végére jártam.
Azért most személyre mondom neki bátran. Árván maradt öccsét parasztnak nevelte, mert nagy erőt sejtett benne, s irigyelte. Mert attól félt, hogy a Miklós erős karja az ő hírét nevét homályba takarja, mert Bencen tudja a főző gonosz lelke. Öccsét rangja szerint véletlen nevelte. Azt is tudom, hogy ő ingerli, ami nap úgy tudott talált megütni egy bosszantó inas. Kivallák szolgái, mi módon tartatott a testvér öccsén embervadászatot. Nem úgy van, földidő. De úgy van, a király minek volna, ha nem tudná, ki mit csinál. Földidő pedig egy ilyen testvére, ilyen annyi rosszat tenni, ki csupán magától ennyire bírt menni. Nagy tetszés követte a király beszédét, zsenge korához így ritka bölcsességét. Toldi György pedig lesüté fejét mélyen, csak hogy a föld alá nem bújt szégyenében. A király most szemét Miklósra vetette, vállát kegyelmesen megveregette, és mondta nyájasan, ifjú vitéz, állj fel, eladott a bátyád, de többször nem áld el. Én neked a földön én kedelmet adok, kérd Istent, remélem Isten is adni fog. Bírjad békességben birtokod, ha rád száll. Nem volt az, mióta megvan jobb gazdánál. És hogy haragosod ne legyen a szomszéd, íme bátyád önként neked adja részét. Vértagadó testvér, nem, de úgy van, érted, hogy ősi birtokod öcséd neki ígérted? György merett szemeket vetett a királyra, dehogy mert nemet mondani szavára, mert villogott szeme és viszonyú okán harag sötétel lett a királyra okán. Jól van, mondja a király. Igen, a felelet. Jól van, erről még ma írsz örök levelet. Most pedig, hogy téged így kipróbáltalak, mondom, ugorom, de többé ne lapsolok. Megszólalt most Miklós, felséges királyom. Bátyám birtokára egy cseppet se vágyom, a magamé sem kell. Legyen tiéd, bátya, teljék vele ösvény színet kíváncsára. Csak azon könyörgök mostan felségednek, vegyen be serdébe csupán közembernek. Jó az Isten, jó utat, megszerzi kardom, amire szükségem leszem, abban tartom. Feleltem, nagy király, elég olyan gyermek. Hogyan mennélek én hitvány közembernek? Irányi fejemhez választalak téged, s mán kezdve 12 lóra jár hópénzed. De még ezt elmondta, az alatt lemondott derekáról egy nagy citron rezes kardot. Gyémánt a cifrája, arany volt a reze, Toldinak jutott a smonda. Kösd fel, mesze! Semmit sem mondhat most atyáknak királya. Ami Toldinak így örömet csinálna. Pénzét, gazdagságét, hely, de hogy cserélne. Dárius kincsének még oda sem nézne. Azért akarta is szépen megköszönni, de a szó nem akarta nyelvére jönni. A király azonban nem nehezebb létre, mert az együgyű szív nyelvén nagyon. És hogy örömében ne maradjon hiány, hogy beteljék mindaz, amit szíve kíván, éppen mintha állva kezdődnék most elő, anyját látja lőni a korlátok felől. Elfelejtett mindent és futott elébe, kímélve szorít át páncélos ölébe. Nem szólott egyik sem, nem sírt, nem nevetett.
Csak az öreg Bence vitt a hátok mögött. Végre a nagy örömmel szívüket nyomta, mint a terhes főleg mérgét kiontotta. Szemükből az ápor bőségesen hullott, akkor könnyűlt szívvel Tordini így szólott. Lelkemtől lelkezett gyönyörű magzatot, csak hogy szép orcát még egyszer láttam. De szép, de nagyon illen Leventének, Isten sem teremtett tégedet egyébnek. Miklós pedig mondta, nem megjövendültem, hogy előbb vagy utóbb bajnok lesz belőlem. De nem köszönöm azt magam erejének, köszönöm az Isten gazdag kegyelmének. Na most Tóni Györgyel a helyet cserélünk, hogy nagy faluba megy, mi pedig itt élünk. Valahattán ő is hozzám édesedik, ha ne, így kedvét mindenünk elmondjuk. Így szerette anyját a Dalajás gyermek. Hínját nem érjénk mi a szerelemnek. Nem is ő asszonyja a tartós barátsága. Anután sem lépett soha házassága. Rettenetes vitéz támadott belőle. Kalászmódra hult az ellenség előtte. Védte az erőtlent, a királyt, országot. Csuda dolgairól írtak krónikákat. Senki sem állhatott ellent haragjának, de ingét is odaadta barátjának. Ha nem ellenkedett senki az országgal, örömes tanyázott a víg cimborákkal. Nem hagyott sok marhát, földet és kincseket. Nem az örökségen cigódó gyermeket, de mivel nem ír föl egész világ ökre, dicső híre neve elmaradt örökre. Fantasztikus volt, azt hiszem, hogy azok, akik elfáradtak ide a Pécsi Origóházba, és élőben hallhatták, láthatták a művész urat, azok biztosan ugyanazt élték át, amit én. Sokszor itt majd elpityeredtem, néha nevetgéltem, örültem, és drukkoltam, hogy sikerüljön ezt a csodálatos művet bemutatni. De hát miért ne sikerülne, hiszen Kunsz László művész úr itt a Pécsi Origóházban a Cinke program keretén belül már túl van a Petőfi helység Kalapácsán, túl van a József Attila több estjén, túl van Kosztolányin, Romhányi és egyéb rimhányokon, és még ezt sorolhatnám rengeteg-rengeteg programmal és csodálatos versekkel ajándékozott meg bennünket. Nagyon-nagyon szépen köszönjük ezt a szép estét. És be is esteledett addig, hiszen Arany János olyan csodálatosan megírta ezt a költeményt, hogy talán még ő se tudta kívülről, de hogy hihetetlen memóriával tudod ezt az egészet felén kecsegtetni. Nagyon-nagyon szépen köszönjük ismét ezt a rendhagyó irodalmi órát teked. És hát biztosan azért egy picit a torkod be is rekedt, ezért készültünk. Igen, de nem, igen, mert úgy döntöttünk, hogy ha már ilyen komplett művel jött, akkor most egy ilyen kis, nagyon finom skót viszkivel kedveskedünk, hogy öblögesd a torkodat. És hát a másik dolog pedig az, hogy
most már egy ideje szenvedélyes gyűjtővé váltál az emléklapok keretén belül a címke programon, és ismét egy kis emléklapot. Tudom, hogy már sok gyűjteményed van, remélem, hogy azért még van becsület ennek az emléklapnak. Nagyon-nagyon szépen köszönjük ismét ezt a szép kis estet. Köszönjük szépen. Köszönöm, hogy megtaláltam.